Oké, szóval azon, hogy az első játéknak elég hangos lett a dolga, ezért ezt most kihagyom, előre is bocsánat, de a többi még itt van. Remélem élvezni fogjátok. Oké. A következőnek valami parkour blokk, hat a neve? Pontosan eltaláltam. Oppa! Oké. 3 életem lesz egy pályára. Én most így döntöttem. Első elment. Ja, és ugye mindegyik elmegy, akkor... Mondjuk tetszik, hogy ilyen a fény. Hogyha mindegyik elmegy... Jippi! Ilyen az sikerült. Oké, visszatértem. Aha. Basszus kulcs! Mondd ma... Oké. Ezt a pályát végigjátszom és úgy... Ilyen béna hogy lehetek? Ugye ezen át lehet menni. Jó. Checkpoint. Oké, ez kezd az idegen. Én már csak nem akarom fejezni ezt a pályát, kérlek szépen. You are dead! Ah! Noise. Mondom, teljesen nyugodt vagyok. Oké, gyerünk! Oké, tudom, hogy azt mondtam, hogy ez a pálya után más játék lesz, de ez érdekes ez a pálya. Hoppá! Itt most mi? Jó, most. Esküszöm, ez nem direkt van. Nem működik a space! Oké, na mindegy, találkozunk a következő játékban. A következő az egy ikonikus lesz, Slope a neve. Senki vagyok, úgy látszik. Nem haltam meg. Oké. Ez most vegyük annak, vagy ne? Mert megjavítottam, de nem sikerült.
Nekem most csak koncentrálni szeretnék. Aki utolsó. Kedvem támad. Lecsapni ezt a videót. Legalább a következő az nyugtató lesz. Következőnél találkozunk. Találkozzatok az én. Egy picit a játékot. Egy pillanat. Most már én is hallom, hogy mit énekelnek. Ez pont olyan volt, mint hogyha én lennék egy operaklubban. Többek gyönyörűségesen énekelnek, én meg így... Pontosan ilyen. Oké, ezek most démot akartak rám idézni? Oké, most már szerintem konkrétan van ebben a házban egy démon. De volt ebben a videóban egy kevéske rage-elés, de hogy tetszett, nyomjátok meg azt a like gombot, akár hogyha van kedvetek, iratkozzatok is fel, azt megköszönném. Azt, amint mondtam, írjatok nekem videóleteket, kérlek szépen, mert hát én kezdek kifogyni belőlük. Találkozunk a legközelebbi videóban. Én meg utolsó, gyere, basszus! Mr. Ürgen voltam. Csülmi.